Akiket az orosz propagandagépezet alkalmaz, azok fizetett teljes munkás trollok. A NAFO ezzel szemben olyan emberek sokasága, aki munka, család, egyéb foglalkozások mellett egy közös célért, Ukrajna támogatásáért egyesültek. Mindenki a maga módján próbálja támadni az orosz propagandát, tehát gyakorlatilag ez egyfajta áldozat és hozzájárulás az ukrán győzelemhez. Vállalkozó vagyok, van 2 kicsi gyerekem. Én egy megyeszékhelyen élek, informatikus vagyok, nyugaton élek. Magyarország, Ukrajna és Nyugat-Európa között mozgok, kreatív igazgatóként dolgozom. 40 vége fele járok, külföldön élek. 47 éves vagyok, és az online kiskereskedelemben dolgozom. Én már Twitteren voltam a háború kezdete óta. Mindenhol szembe jöttek velem ezek a kutyák, és először nem tudtam mire vélni, hogy honnan jönnek és mik ezek. Egy lengyel srác Shiba Inu kutyafigurákat photoshopolt rá háborúval kapcsolatos fotókra. És lényegében egy ilyen szimbólummá vált. És ez úgy hirtelen beindult, a NAVO életet ért, és elkezdtek csatlakozni a Shiba Inu őrülethez. Ilyen feleavatar, az egy egyenruha, ami segít megkülönböztetni a szövetségeseket, a semvőrösektől és az ellenségtől. Már első ránézés a profilkép alapján melyik oldalon állok, hogy Ukrajnát támogatom. A név az a North Atlantic Fellow Organization-nek a rövidítése. Azaz az Észak-Atlanti Fellág Szövetsége. Szélső bajtól a szélső jobbig, tényleg gyakorlatilag mindenki megtalálható ebben a szférában. Ami mindenkit összeköt, az, hogy Oroszországnak a jelenlegi szerepét és a céljait elutasítjuk, és látjuk, hogy ez alapvetően veszélyt jelent a jólétünkre, a szabadságunkra, és adott esetben a jövőnkre is. Специальные военные операции. A háború engem eléggé közel érintett, és vannak hozzátartozóim és barátaim is Ukrajnában. Ismerek olyanokat, akik még 14-ben azért sérültek Donbassban, mert besétáltak ezek a kis zöld emberek Oroszországból. Amikor elkezdődtek ezek a 8 éve bombázzák Donbasst az ukránok, akkor az igazságérzetemet annyira bántottam. Nekem onnan indult az egész, amikor kitört a háború. Látva főleg a magyar kormány hozzáállását, illetve ezáltal a magyar emberek gondolkodásmódját, úgy éreztem, hogy valamit meg kell osztanom a magyarokkal. Azt gondolom, hogy azok mennek egy csoportba, amik egy kicsit szélsőségesebb szituációban vannak, mint például mi Magyarországon, ahol mi nem csak az ukránokért és az orosz propaganda ellen harcolunk, hanem mi védjük úgymond a magyar emberek imidzsét. A férjem megkért, hogy jó lenne, hogyha nem csinálnám mindezt a saját arcommal. Nem engedhetem meg, hogy ezt a saját névvel csináljuk, mert tudjuk, hogy működik a rendszer. Mondjuk a családi vállalkozást lehetetlenítik. Magyarországon azért is jóval rizikósabb bevállalni az arcodat, mert azzal, hogy Ukrajna mellett állsz, és az oroszokat kritizálod, az ugye kormányellenesnek is számít. Halálfenyegetést kapni üzenetben az nem zavarna, inkább az, hogy a hatalom mondjuk valahol megpróbál keresztbe tenni. Maga a NAFO teljesen központ nélküli és szervezetlen. Nincs olyan, hogy vezetőség, legalábbis a magyar oldalon biztos nincs. Mindenki úgy áll mindenhez, tehát a kommenteléshez is, a tartalomgyártáshoz is, hogy amennyit a szabad idejéből rá tud áldozni. 45-en vagyunk, amiből 20-25-en vagyunk igazán aktívak, viszont ennél sokkal többen vagyunk úgymond fellák. Ugye vannak nálunk, akikre azt mondjuk, hogy a bunkolók, vannak, akik kontenteseknek hívunk, vannak mémesek, vannak az ügynökeink, akik összeírják a hálózatokat egymással, összefüggésbe teszik. Én videókat feliratozok, illetve mémeket is látok azért időnként. Néha csak retweetelek és erősítem az olyan hangokat, akik szerintem fontosak. Néha írok egy hosszabb threadet olyan információkról, amik elég nehezen elérhetőek mondjuk olyannak, aki nem ért oroszul. Beleállok a cáfolatokba, tehát hogyha valaki valahol hülyeséget terjeszt, akkor azért neki megyek elég rendesen. Én szervezem az adományozásokat, de legfőképpen tyúkanyokként összetartom a csapatot.
2022. decemberében fedeztünk fel egy hálózatot. Ez azt jelenti, hogy bárhol kattintottunk, bármilyen tagra, azon belül, ha tovább mentünk, mindig ugyanahhoz a körhöz jutottunk vissza. De egyértelműen lehet látni, hogy a hálózat közepén Fidesz mi hazánkkal szervezetek és politikusok vannak. Orbán Balázs, Kovács Zoltán, Varga Judit, Novák Katalin, illetve a Megafon néhány szereplője, és akkor ekköré épülnek a propaganda terjesztő felhasználók. Angolul kezdtek el nagyon-nagyon intenzíven kommunikálni. Pozitív képet próbálnak sugallni külföldre, illetve a saját választóiknak tolják az orosz propagandát, meghamisított híreket. És hát ezekre mi mindig jöttünk és reagáltunk kommentekben. Számunkra ez azért fontos, mert pillanatok alatt tudjuk a felhasználókat tulajdonképpen azonosítani, hálózathoz kötni. Tudjuk akkor, hogy kivel van dolgunk, állami megbízott userrel, vagy egy önálló nyugdíjassal, vagy a Mi Hazánk hálózatával, vagy a betyársereggel. Az, hogy hogyan reagálunk egy-egy posztra, attól függ, hogy kinek a tweetje alatt vagyunk. Propaganda tweetje alatt megpróbálunk olyan keveset kommunikálni, ahogy csak lehet, míg igazi hírek, reális hírek alatt negatív visszajelzéseket, a vatnikokat vagy a hutnikokat aktívan bomboljuk, és ott interakciót váltunk ki, hogy ezeket a pozitív híreket vigyük előre. A bonking az arról szól, hogy ne foglalkozz a másik féllel. Tehát ők közölhetnek egy viszonylag korrekt információt, vagy földtől elrugaszkodott propagandát, minden tartalmat, amit megosztanak, ugyanúgy kezelünk, nem foglalkozunk vele, helyette gúnyolódunk rajtuk, közöljük velük, hogy az nem lehet úgy, hogy a propaganda üzenetük ne álljon cáfolat, ellenkezés nélkül. Valakit fejen csapunk, hogyha hülyeséget mond. Ez nyilván egy virtuális térben zajlik, tehát ez nem egy fizikai verés, hanem ilyen virtuális büntetés. Azok az emberek, akik ezt megosztják, kevés kivételtől eltekintve, nem jó szándékú, eltévedt, semleges nézelődő. Őket nagyon egyszerű felismerni arról, hogyha az ember belinkel, vagy elmond egy ellenvéleményt, akkor azt figyelmen kívül fogják hagyni, nem fognak rá reagálni, csak az orosz propagandát fogják megismételni. Nem lehet velük beszélgetni, de akkor is beszélgetni kell velük, hogy ott legyen a kommentben a valóság más felhasználók számára. Egyszer feltettek egy videót, hogy az ukránok így bánnak a halottaikkal, és kb. 15 percet kiderítettem, hogy ez egy régi közel-keleti videó. A NAFO-nak volt egy ilyen alapmémje, hogy te mondtad ezt az ostobaságot, nem én. Mihály Bujjánovot az Orosz Föderációnak az Egyesült Nemzetek Szervezetéhez Bécsbe delegált nagykövető folyamatosan kifigurázták és gúnyolták. Nem érzem azt, hogy iróniával nagyon messzire mehet az ember. A gúnyolódás az egy másik kérdés. Nevetségessé tenni, lealacsonyítani orosz államnak a hivatalos képviselőit és egyenruhás és lehetett propagandistáikat, azzal teljesen egyetértek. És attól is függ egyébként, hogy mennyire komoly az, amiről beszélnek. Tehát egy bucsával kapcsolatban egyszerűen nincs gyomrom vicces mémeket feltenni. Van, aki megteszi, vannak olyanok, akik ebből úgymond ilyen fekete humort csinálnak. Az is működik. Amikor jön egy egyértelműen propaganda tweet vagy komment valakitől, akkor azt mémezzük, ha jön válasz, akkor arra is egy mém a válasz. Mindaddig, míg ezek a putnikok, vatnikok kifordulnak saját magukból, és drágár szavakat használva kezdenek el maguk körül ütögetni, amik már ugye jelenthetőek, és mi aktívan jelentjük őket. Hogyha csoportosabb és több ember jelent egy-egy tweetet, az egyértelműen segít. Mikor mondják, hogy az ukránok önmagukat lövik, meg hogy az oroszok nem bántanak senkit, miközben az ember látja a tömegsírokat, halott gyerekeket, ezt nem mindenki tudja feldolgozni, úgyhogy higgadtan reagáljon. Ezt ki is tudják használni az orosz pártiak arra, hogy megpróbálják egy ideges reakcióra késztetni az ukrán támogató embert. Előfordulhat, hogy elszakad valakinél a célna, egy olyat ír oda egy ilyen gyilkolás tagadónak, ami nem szép, és erre kaphat mondjuk egy bant.
mi tudjuk egymást figyelmeztetni, hogy ő például csak azért van itt, hogy megpróbáljon valakit felhergelni. Szóval ez egy ilyen információs háború a két fél között. Nagyon összetartó a csapat, nagyon sokan segítjük egymást, ugyanis ez a téma sokszor lehúzza az embert, és újra motiváljuk egymást, átsegítjük az ilyen nehezebb időszakokon. Egyértelműen többet vagyok online, mint ezelőtt. A gyerekek és a férjem is észrevették. Előfordult már ráadásul konfliktus is, de majd, ha nagyobbak lesznek, akkor megosztom velük, hogy ez miért történt, és remélem megértik. Végre van egy mozgalom, vagy végre vannak itt emberek, akik miatt nem érzem egyedül magam. A NAFO-ban az a jó, hogy aktívan és tudatosan segít mindenki a maga módján, és szerintem ez a háború után sem fog változni, maximum transformálódik valami másba. Láttam már elég sok, hogy felállnál, akik azt mondták, ha ennek a háborúnak vége, akkor ők ugyanúgy készen állnak, hogy beszálljanak a kínai dezinformáció elleni harcba.